Arni, van egy feladatod. Menekülnöd kell. Hogyha ment vagy, meg is ölhettél volna. Arni, eljött az idő. Ha? Ilyen hamar? Igen, menekülnöd kell. Értem. Szóval mennem kell. Az első úti cél, Kál. Ott van az ismerősöm. Ő majd útmutatást ad. Szia, te kis szaloncukorseggű! Ilyen, ha közel hajolok, és ilyen, ha távol vagyok. Rohadtul, de közel. Relatív közel, de mégse olyan távol. Na de azért rakjunk be egy kis zenét, így a végére. Push your burdens.